Miért nem ülsz le mellém? Egy kell távol lenni tőlem. Most nézd meg, ez még homályos. Nézd meg, hogy néz ki. Hát kitöröltem 100 képet. Még mindig tele van az iCloud. Tegyed ide rá. Tedd rá, Lici. Nem rajtad fogom levezetni, ahogy stresszes vagyok. Pénteken jár mindenki bódba. Mi pénteken? Tehát előbb voltam, sor van. Miért pénteken jár az összes? A turista, a mindenki pénteken. A szenzorom szerintetek lejárt. Mikor járt le? Most járt le. Amikor leülök, nyugalomba, abban a pillanatban lejár. Tehát akkor ez micsoda, ha nem péntek 13 a néked ráadásul. Csak úgy mondom. Nem tölt be, na jó. Kuka. Ki vagyok? Nem nézünk tévét, nem kapcsolod be? Nem működik. Lefagyott a téhóm. Most jött az értesítés, elveszett jel. Akkor legyen elveszve, nem tudom. Most 1 órán nem leszek cukorbeteg, úgy döntöttem. Lefekszem ide, és egy teljesen másik univerzumba képzelem magam. Javítsd meg a tévét.